Sziasztok! Most segítsetek azon, a gyors feltöltöm. Hogyan csináljam azt a szarságot meg, hogy játékot tudjak fölvenni. Bárki írhat, hogy itt nem ismerek. Kérlek, segítsetek rajtam. Kérlek szépen. Tudom, nektek ez a videó nem ért semmit, de kérlek, segítsetek, mert nyomom az F12-t, de nem indul meg. Kérlek, segítsetek. Tudom, szerintetek ez hülyeség, meg ilyesmi, hogy lehetek én ilyen videós, és kérlek, segítsetek. Kérlek titeket. Kérlek titeket. Kérlek, Dick Parody. Dick Parody. Dick Parody.